A Nagykun Református Gimnázium és Egészségügyi Szakgimnázium igazgatóját, Tóth Barnát kérdeztük. A nehezített körülmények között kellett megoldaniuk a nyolcadikosoknak tervezett nyílt napot. November 9-én még épp hogy meg tudták tartani, de nem ez az iskolában, hanem a nagy templomban. Most nem nyílt órák voltak, hanem digitális anyagot vetítettek. Nem csak nekünk, hanem szerintem minden középiskolának az egyik legsarkalatosabb problémája a beiskolázás, és most kifejezetten nehezített körülmények között kell megoldani valahogyan ezt a dolgot. Mi terveztünk először is egy nyílt napot, és olyan szerencsénk volt, azt kell, hogy mondjam, hogy ezt november 9-én két nappal a rendelkezés bevezetése előtt meg tudtuk tenni. Igaz, hogy nem az iskolában tudtuk fogadni a diákokat, hiszen vendéget nem engedhettünk be már akkor sem az épületbe, hanem a nagy templomban tudtunk találkozni, nem nyílt órákat tartottunk, teljesen mást végeztünk, mint amit eddig, de volt egy személyes találkozó sok diáknak a segítségével, kollégának a segítségével, digitális anyagoknak a levetítésével meg tudtuk oldani ezt a részt. Van most már úgy néz ki, hogy az utóbbi időben sikerült, hogy is mondjam csak, olyan mederbe vinni a beiskolázási területeinket, ami most már állandónak mondható talán. 5 emelt óraszámú gimnáziumi képzést kínálunk az idén is. Az angol az egyik, az emelt óraszámú angol nyelvi képzés, aztán 2 természettudományos képzés, egy biológia-kémia és egy matematika-fizika irányvonallal. Megtalálható továbbra is az informatika képzésünk a palettán, és a legfiatalabb, a magyar történelem képzésünk most jutott el oda, hogy ha Isten is megáldja ezt a fajta próbálkozásunkat, akkor mind a 4 év folyamon lesz már ilyen osztályunk. Minden általános iskolának küldenek egy anyagot digitálisan és papír alapon is, valamint szórólapokkal, beiskolázási információkkal és 3 kisfilmet a képzésről, az iskolákról és a diák életről. Készítettünk ezen felül minden iskolának egy olyan anyagot, amit postán küldtünk ki, illetve az internet segítségével juttattunk el digitálisan. Ebben megtalálható többek között az a szórólap, ami írott formában tartalmazza a továbbtanulási, beiskolázási információkat, illetve 3 olyan kis film igazából, illetve egy ilyen digitális anyag, ami egyrészt a képzéseinket mutatja be, másrészt az iskolát a maga hagyományaival és értékeivel, harmadrészt pedig a diák életet egy kicsit hangulatosabb formában. Külön központi írásbeli felvételi nincs, az általános iskolai 7. év végi és a 8. fél év jegyek alapján döntenek a felvételről. A legfontosabb határidő ez a február 15-e, így van, igen, úgyhogy erre kell leginkább koncentrálniuk a továbbtanulási gondolataikat, illetve döntéseiket eddig kell hivatalos formába önteniük. Ez a gyakorlatban ugye annyit jelent, hogy azért itt téli szünet előtt már szinte mindenkinél körvonalazódni szokott, még esetleg januárban van, aki még gondolkodik egy picikét, de nagyon nagy százalékban mostanra szinte már el is szoktak dőlni ezek a dolgok. Április végére szokott megtörténni az, hogy már mi is látjuk, hogy akkor körülbelül milyen arányban jelentkeztek hozzánk. Márciusra egy olyan információnk lesz már, hogy kik jelentkeztek hozzánk, viszont abból még nem tudjuk, hogy első, vagy második, vagy esetleg harmadik sorban jelölt meg bennünket valaki. Az érdeklődők számát azt tudni fogjuk, de igazából ott április vége az, amikor konkrétabban kirajzolódnak ezek a dolgok. Mi nem tervezünk központi írásbeli felvételit, legalábbis nem kérünk. Mindenki az általános iskolai jegyei alapján jelentkezhet hozzánk, tehát a 7. évvégi és a 8. félévi osztályzatokat vesszük figyelembe.